Tolifobei. Megküzdés a zavaró élményekkel. A legjobban az zavar, hogy amikor azt csinálom, amit a legjobban szeretek, rám tör a szorongás, és elrontja az élményt, mondta egyik első coaching ügyfelem 2001 őszén. Gábor könnyű búvárként tevékenykedett, és arra trenírozta magát, hogy víz alá merülve minél több időt tudjon eltölteni egy levegővel. A folyamatot az zavarta meg, hogy a merüléssel párhuzamosan zavaró gondolatok is megjelentek a fejében, amelyek erős szorongást váltottak ki benne, ami miatt előbb kellett visszatérnie a felszínre. Azon túl, hogy relaxációs technikákat segítettem számára elsajátítani, zavaró élményét is kielemeztük, és megküzdési akciótervet dolgoztunk ki velük kapcsolatban, amelyet merülés előtt a szárazon gyakorolt. Gábor néhány hét után nem csak a szorongást küzdötte le, de ahogy mondta, önmagához képest rekordidőt volt képes egy lélegzettel, összeszedett gondolatokkal a víz alatt tölteni. Milyen összetevői vannak egy zavaró élménynek? Mik a folyamat lépései? Hogyan lehet feltérképezni azokat? Segítő kapcsolatban hogyan lehet ezt az információt felhasználni, konkrét lépésekbe átfordítani? Az első évad 5. epizódjában ezeket a kérdéseket járom körül, és egy olyan módszert mutatok be, amelyet évek óta alkalmazok azoknál az ügyfeleimnél, akik Gáborhoz hasonlóan valamilyen zavaró élménnyel szeretnének megküzdeni. Polyánki Balázs vagyok, az SKL segítő kapcsolatok lélektana tulajdonosa, és a Proceed Lightly Haladj könnyedén podcast házigazdája. A zavaró élményekkel való megküzdés lépéseit a segítő kapcsolatban 3 lépésre osztom. Először a segítő és a kliens szisztematikusan összegyűjtik, feltérképezik és elemzik az élmény aspektusait. Ez 10 területet foglal magában, amelyek angol kezdőbetűi alapján a módszert Tolifobei néven kezdtem alkalmazni. A második lépésben a tennivalók azonosítása és elvégzése történik. A segítő és ügyfele meghatározzák azokat a lépéseket, amelyek a megküzdéshez kellenek. A harmadik lépésben a segítő beszélgetés alkalmával a kliens támogatást kap, hogy azonosítsa és mozgósítsa azokat az erőforrásokat, amelyekre szüksége van a tervezett lépések elvégzéséhez. Természetesen ennek során megfigyeli ezek hatását, kiigazításokat hajt végre, és a következő ülésen segítőjével megvitatja tapasztalatait és a további tennivalókat. Az epizód leírásában megadom azt a linket, amely segítségével letölthető a Tolifobei módszer egyoldalas összefoglalója. Most bemutatom a 10 területet és a hozzájuk kapcsolható ajánlott kérdéseket, amelyek hozzájárulnak az élmény alapos feltérképezéséhez. Az élmény feltérképezése.
Az első terület a trigger. Mi a kiváltó inger? Milyen külső vagy belső, társas, szituációs események kapcsolhatók hozzá? Milyen érzékszervek vonódnak be? A második terület onset. Hogyan erősödik? Mik az első jelek? Mi a mintázata? Az egész élmény hogyan kezdődik el? A harmadik latency. Milyen hosszan áll fenn? Meddig tart az élmény? Hány perces egy epizód? A negyedik terület intensity. Milyen erősségű az élmény? Mikor erősebb vagy enyhébb? Skálázható-e, mondjuk egy 1-től 10-ig terjedő skálán? Ötödik. Frequency. Milyen gyakori az élmény? Naponta? Hetente? Havonta hányszor jelenik meg? Hatodik. Offset. Hogyan szűnik meg? Halványul el? Meddig tart a lecsengése? Mik a megfigyelhető utóhatások? Hetedik. Behavior. Mit csinál, tesz, mond a személy az élmény során? Mit nem tud kontrollálni? Nyolcadik. Emotion. Milyen érzései vannak közben? Meg tudja nevezni azokat? Mi a mintázata? Kilencedik. Internal dialogue. Miket fantáziál, milyen üzeneteket, gondolatokat azonosít a fejében, miközben ezt az élményt átéli, megtapasztalja. Végül a 10. Impact. Mi az élmény hatása rá, másokra, kapcsolataira, teljesítményére, adaptációjára. A 10 terület természetesen alkalmazható önszupervíziós eszközként is, amennyiben segítőként nekünk vannak zavaró élményeink. Amennyiben a Tolifobej nem segít leküzdeni azokat, érdemes lehet felkeresni egy szupervízióban jártas szakembert, és vele dolgozni a témán. A figyelmet megköszönve búcsúzok el hallgatóimtól. Proceed lightly. Haladj könnyedén.